Legendás harcsás vizeken. Kora tavaszi harcsázás a Felső-Tiszán. Készítették Csapi Károly, Döme Gábor és Takács Péter. Producer Döme Gábor. A mellettem ülő Takács Péter kollégám már nem ismeretlen a Haldorádó nézőinek. Számos igazán vad, gyakorta veszélyes horgásztúrán vettünk már részt együtt, és nem egy alkalommal te voltál az, aki megmentetted a túrát, vagy a horgászatba oly módon kellett, hogy besegítsél, hogy végül túléljem azt, illetve hát többször kerültünk veszélyes helyzetbe, amikor egymás segítségre voltunk. Így Péter úgy gondolom tényleg nem ismeretlen a nézők számára, amellett, hogy a cégünk főállású operatőre, ő készíti azokat a rendkívül precíz és nagyon magas színvonalú horgászfilmeket, amelyek nem csak Magyarországon, hanem Európában is rendkívül népszerűek. De Péter nem csak a filmkészítésben maximalista és profi, hanem a horgászatban is. Több mint 20 évvel ezelőtt, egészen pontosan 2002-ben ismerkedtünk meg egy általunk rendezett népszerű rendezvényen, a Haldorádó közönség találkozón, amely egyben horgászverseny is volt. Élénken él bennem az a gondolat, amikor megmutattam neked, hogyan kell matchbottal magabiztosan nagy távolságba dobni. Ugye akkor abban az időszakban még matchbottal, rakósbottal, úszós készséggel horgáztál. Igen, ez így volt. Az élet aztán úgy hozta, hogy nem sokkal később főállású munkatársként csatlakoztál hozzánk, és azóta is a filmek készítéséért felelsz. Nyugodtan mondhatom, hogy közösen hatalmas utat jártunk be, és ez érthető fizikálisan is, meg képletesen is. Hány országban horgáztunk, vagy voltunk együtt közösen? Emlékszel rá, tudod? 52-53 környékén jár szerintem ez a számláló. Brutális. Ami biztos, hogy 2 hónap múlva ez egy újabb országgal fog bővülni, de ez a jövő története. De nagyon sok országban voltunk együtt, az biztos. Hogy jutottál el a matchbotos horgászattól végül a pergető horgászatig, illetve hát a nagy harcsák üldözéséig? Mert mindig is horgáztál, de biztos volt valami fordulópont, vagy valami inspiráló, ami segített abban, hogy meghozz ezt a döntést. Ez az inspiráció, ez egy nagyon jó szó, mert igazából ez jellemzi azt, amit mi csinálunk, mert meggyőződésem, hogy az, amit a Haldorádó közösségi média felületeken produkál, az inspirál fiatalokat, időseket, hogy elkezdjék a horgászatot, hogy kipróbáljanak egy módszert. Melyik tetszik meg nekik? A YouTube csatornánk tele van tematikus filmekkel, amúr, busa, harcsa, pergetés, féder, hosszú előkés, folyóvízi, minden van, és valakinek megtetszik valamit, inspirálódik általunk, és elkezdi ezt a módszert. Na, nekem is megvoltak ezek az inspirációk. Hát nem volt kérdés, hogy az első 2000-ben kezdtem el horgászni, mikor apusomat megismertem a feleségemen keresztül, és elkezdtem böngészni a weboldalakat, és 2001-2 környékén, nem tudom, emlékszem pontosan a dátumra, belakadtam a Haldorádóba, elkezdtem nézni, olvasni a cikkeket, naponta megjelenő írásokat, és jött a bojlizás is volt egyébként, másfél óráig körülbelül, de jött a matchbotos horgászat, a finomszerelékes, ezt imádtam. Majd utána jött egy olyan feladat, hogy pergetőfilmet kellene készítenem szintén a YouTube csatornára, és az egyik ilyen inspiráló ember az a Gégény Viktor volt, akivel közösen filmeket készítettünk, és ő cseppentett bele engem ebbe a pergetés világába. A következő ilyen nagyon markáns pont volt a pergetés után, úgymond, hogy kicsit specializálódjunk, az volt, amikor ebbe a csónakba tudott horgászni az Andrej Pityercov sokszoros világbajnok, a Varga Pali barátom hozta el, és közösen horgáztunk a Tiszán, és olyan gyönyörű süllőt fogott, hogy Uramisten, én ezt akarom csinálni, nagy halakra szeretnék horgászni, mert már sok éve pergettem, és fogtam mindenféle méretű halat, de az igazán nagy kapitális egyedek azok kimaradtak, és azért a horgász az milyen, az szeretné a nagyokat, és akkor volt egy ilyen lökés, hogy akkor próbáljuk meg is. És tavaly előtti évben sikerült megfognom a süllőrekordomat, és egy 10 kg feletti hatalmas, nagy gyönyörű tiszai süllő képében, és hogy honnan jött a harcsás vonal. 4. éve dolgozik a cég ezen a harcsás programon. Az előkészületekkel együtt, igen. 3 éve vannak forgalomban termékek, és olyan helyekre jutottam el általad, harcsás vizekre, híres harcsás vizekre, Ebró, Pó, Rón, ahol
te is azt nézted, hogy mi hogy működik, mi az, amit eredményesen lehet használni. Én meg azt néztem mindig operatőrként is, hogy mi az a apróság, amit el tudok lesni, olyan trükköt, amit a saját horgászataimban is kamatoztatni tudok. De ne feledd, nem csak a harcsás túrákról hoztunk haza hasznos információkat. Tudom, mindig nagyon örültél azoknak a túráknak, amikor ragadozó halak voltak a célhalak, mert mindig mindenből tanultunk, és mindig azon járt közösen az agyunk, hogy hogyan tudjuk ezt beépíteni a saját horgászatainkba. Most például, amikor hirtelen eszembe jutott az a norvég túra, amikor ugye ott azzal a hatalmas ólommal horgáztunk, és akkor azon gondolkoztál, hogy hú, a legsodrósabb, legmélyebb vizeken. Törvényes vizekben, igen, az a 450 g, az hogy tudna működni, vagy nekem most Gabon ugrott be egyébként, ahol azokkal a nagy speckó dzsigfejekkel dobáltál ott az óceánba állva. Abból a dzsigfejből hazahoztam én is ebből, és ki is próbáltam. Mert sajnos egyébként azóta jakadó megette a Tiszába, de az annyira jó volt a kialakítása, a nagy horogméret, hogy igen, tehát ezek a túrákat arra használtuk, hogy mindenből mit lehet tanulni, ellesni, és végül kamatoztatni a hazai pecákon. És értelemszerűen, ha már elindult a harcsás vonal, akkor én is elkezdtem a harcsákat kergetni, keresgéltem a lehetőségeket, rengeteget nézelődtem én is a YouTube-on, inspirálódtam ki, hogy horgászik, mint horgászik, és például a Májer Peti volt az egyik olyan ember, akivel nagyon sokat kommunikáltam, beszélgettem, és egyeztettem, hogy én mit tapasztaltam, mit találtam, ő is segített információkkal, és így épült ki az a horgászati metódus, hogy a 2025-ös évet már egyértelműen a nagy harcsák kergetésének szenteltem. Erről készült is egy horgászfilm, ami fenn van a YouTube csatornánkon, a Nagy Harcsák éve, ez a címe ennek a filmnek. Ez a 25-ös évet mutatja be, ahol kétszer is megdőlt a csónak rekord, mert egy 195 centis plusz farokbolyt harcsát is fogtunk, illetve egy 221 centis harcsát tudott Szabi fiam visszaengedni a Tiszába. Azt a... Szerintem látszik, hogy mekkora. Mennyi? Tudsz már úszni? Rekordméretű harcs, amit láttok. Akarod? Fújni. Fújni. Március van, koratavasz van, és hogyha körbenézünk, azért jól látszódik, hogy a természet még lassan éledezik, egy hosszú, kemény téli időszakon vagyunk túl. Nagy valószínűség szerint a horgászok döntő többsége márciusban nem kifejezetten harcsára horgászna. Mit gondolsz te erről? Ez abszolút így van. Az átlag horgászokban szerintem az a tévhitél, hogy a harcsa az ilyen 14-15, már a felmelegedett vizekben kezd el aktívan táplálkozni, miközben ez egyértelműen bizonyítást nyer, hogy ahogy bejönnek ezek az első nagyon nagy meleg napok, amikor tényleg azt érzed, hogy már le tudsz égni, felmelegedik az idő, napközben eléri a 18-20 fokot is. A víz az nem követi ezt ugye ilyen sebességgel. Nem. Viszont az is elkezd melegedni. Így van, tehát a 2 fokról melegszik 3 fokra, 4 fokra, a hal ezt tökéletes módon érzékeli, és tudja, hogy közelít a tavasz, közelít az az időszak, amikor már táplálékot kell fogyasztania ahhoz, hogy felkészüljön a következő nagy feladatra. Az ívásra. Na de akkor mi a vízválasztó, hogy stílszerű legyek? Mikortól van értelme a Tiszán elkezdeni a harcsázást? Először is a február 28 az egy nagyon fontos időpont, addig február 28-ig terjedő időszakban célzottan a harcsára horgászni tilos. Majd utána jön egy időszak, a március 1-től kezdődő időszak, ami viszont érdekes ez a tiszai helyzet, eltérő, hogy az adott folyószakaszon milyen szabályok vannak életben. Tehát mielőtt bárki neki szalad márciusban vagy áprilisban harcsákat kergetni, tájékozódjon arról, hogy az nála milyen szabályok érvényesek. Tiszatavon például tilos, a mi felső-tiszai szakaszunkon lehet március 1-től szonarat használni, illetve március 1-től lehet a harcsára célzottan horgászni. Így mi március 6-án kezdtük meg a szezont, és azért beszélek többes számban, mert Sipos Gábor barátommal egy hosszú munkahét után, hiszen egész héten nálam volt, jöttünk ki a Tiszára,
ez egy pénteki nap volt, és nem célzottan harcsázni jöttünk, hanem teljesen más projekten gondolkodunk, és mondtam neki, hogy megmutatom egy érdekes szakaszt, hogy agyaljon rajta, hogy lehet azt majd meghorgászni, de harcsázó felszerelés nélkül nem szállunk vízre, és ha már itt voltunk, akkor mondtam Sipinek, hogy szálljunk rá egy fél órát, és hát ha sikerül fogni valami halat, megfoghatja élete első tiszai harcsáját. Hát, ami ezután következett, hát ez valami döbbenet. De hát nyilván ezt is sem gondoltátok, hogy ilyen eredménnyel záródhat. De, gondoltam. Nem. Jó, hát nyilvánvaló csak az fog, aki próbálkozik. Ez így van. Jókor voltatok jó helyen, többek között ugye nyilván a vadvízi horgászatnak az egyik titka ez, de kétségkívül Sipi érdemeit nem kisebbítve, azt a gyönyörű harcsát kifárasztotta, megfogta, és megszületett mindjárt az új csónakrekord, 226 cm-es hosszal, mondtam is neki, hogy az óvodában mákos tészta volt a jele. Hogy tartsd kifelé, azt mondom, nehogy az ormotor, akkor nyom le hirtelen, tudod. Menj előrébb, egész oda előre. Sipos Gábor, Federmeister, Metócsuli, Professional. Jézusom! Ott volt a hullám. Nyom le, ez az. Így engedd a botot nyom le, próbáld meg letekerni. Hát valahogy, ez az. Nagyon be vagyok szarva. Nyom le. Menj oda előre, egész előre. Előre menj el. Egész előre. Mit kell vele csinálni? Fárasztani. De hát már nem fáradt. Még nem fáradt még el. Te elfáradtál? Én nem fáradtak, én nagyon félek. Most láttam, Én se. Ez a csónakrekord. Ez biztos. Ez biztos. Nyom le a spiccet, nyom le a spiccet a víz alá. Hogy hát akar menni alatta, akkor inkább nyom le, hogy nehogy eltörjön. Meg tudod, nehogy az ormotor belakadjon. Mert ott lenn van egy csiga az ormotornál. Ugyanígy, ez az. Szépen. Nehogy rá magára tekerje. Nem baj, a farkánál körbeviszed. Bátran lenyomod a botot, lenyomod a víz alá. Még egyszer lenyomod, és körbeveszed a farkát. Ez az. Na milyen érzés, Sipi? Ez brutális, nem tudok szavakat. Egyelőre még én se. Hát ez akkora hal, amit nem tudjuk fogni. Van mércém, meg tudjuk mérni. Kivisszük a partra valami olyan helyre, ahol tudunk fotót csinálni, mondjuk majd oda. Mondjuk eltalálom, sokat segít, hogyha szerintem ez elfáradt. Kivenni is nehéz volt, de visszaengedni is legalább olyan nehéz. Told előrébb, ez az. Az úszonyánál meg tudod fogni. Elment. Oda lett. De azt hittem még meg tudod fogni. Miért nem tartottad meg? Hogy nem bírom. Hát az egy kicsit legalább fel tudjuk venni, hogy elúszik. Na gyere, hagyj egy pacsit. Na de a lényeg, hány Celsius fokos volt akkor a víz? Emlékszel rá? Igen, 6 Celsius fokos volt akkor a Tisza hőmérséklete. Bő egy héttel ezelőtt történt mindez, most, úgyhogy már egy kicsit jobb idők vannak, többet süt a nap, felmelegedett a Tisza vízhőmérséklete 7-8, délutáni időszakban elér a 9 Celsius fokot is. Szerintem nyugodtan mondhatjuk, hogy ilyen vízhőfok mellett, ilyen ideális vízállás mellett már egyértelműen érdemes harcsákra horgászni. Így van. És azért tudom ezt ilyen magabiztosan mondani, mert 2 teljes és egy fél, igen, 2,5 közös napot horgáztunk már a Tisza folyón, és gyönyörű harcsafogásokkal büszkélkedhetünk.
Arrébb lépek, tudja fárasztani. Ez az. Az igen. Szépen lekirabotott. Jönnek a buborékok, most egyenlít ki a harcsa, hogy feljött mélyből. Oh, de szép! Üdvözlök a Tiszán! Üdvözöllek! Ez jó tesztalan így elsőre a botnak. Hallod? Ez nem tűnt ekkorának. De szép jószág. Nem tudom, melyikünk lepődött meg jobban, ő vagy én, amikor És nézzek, bent volt a fába, ütöttünk vagy 3-at, és már jött is kifele. De durva. Gyönyörű, szép, vaskos harcsa. Szép hal. Nagyon szép. Ez ilyen 40-50 kg között van. Tavaly év tapasztalata volt az, hogy ezeket a nagy harcsákat már nem szabad beemelni a csónakba. Legalábbis nekünk egyértelműen az a cél, hogy őket visszaengedjük, aztán minél biztonságosabban, legkevesebb sérüléssel, ezért elkészítettem ezt a pányvát, ami pont elég arra, hogy le van védve ilyen csővel, hogy a partig el tudjuk vinni biztonságosan, és nem fog megsérülni a hal. Beleakasztom, Hát bezárom. meg ugye így nem fogjuk átemelni a csónak. Peremén nem töröd a csónakperemen. Így van. A hal nem sérül, mert mondom, le van csővel biztonságosan védve. kivehető a horog a szájából. Hallod, ez úgy benyelte, itt nem volt kérdés. Ez gyönyörűen. Ez tökéletesen akadt. Mind a két horog. Ki kell vennünk a szájából. Itt a fogó. Ide. Így, ha meg is ugrik a hal, akkor sincs probléma, mert a pányva már fogja. Horog mindkettő eltávolítva. És akkor mehetünk szépen lassan alapjáraton a partig. Igen. Várjál, elveszem a cuccot, ne legyen útba. Ja, tekert föl, itt szíves. Oké. Az sem hátrány egyébként, hogyha ennek a túlsó felét rögzítjük, nem? Igen, mert szerencsétlen harcsa, ne vigy el. Jó, bot biztonságba. Hal Szerint- biztonságban. Az fogja szerintem, és akkor kisétáltatjuk a partig, Így van. és utána egy Megcsináljuk gyors a fotó. fotót, azt engedjük vissza. Megy vissza. Találtunk egy nagyon jó kis vízparti stéget, amely ideális a hal levideózásához. Nézzétek, mekkora egy pocakja van. Iszapos volt a hasalja. Hát ez már bezabált a március hideg vízben is. Nézzétek, milyen hihetetlenül vaskos. Pá! Nézzük csak, menjenek a teljes hossza. Ide húzom az 50 cm-hez, nem húzom el oda. Peti, nézd meg a Már is segítek. végét. 50-esnél van? Hajszál pontosan az 50-esnél van, igen. 210, 160 160 centi. El van kezdve a tiszai túrád. Soha rosszabb kezdés nem kívánhatnék. Ez pont az a méret egyébként, amit egy embernek már nehéz lenne megtartani, és stabilizálni. Ketten azért könnyebben megbirkózunk vele. Gyönyörű tiszai harcsa. Imádom ezeket a színeket, ezeket a foltokat.
alig bírom átérni a hatalmas vaskos hasadat, te nagy harcsa. Rédeg a víz. Na, gyerünk! Bye-bye! Ez most csómait tagadtam. Tiszai fekvőtámasz, ez a harcsa fekvőtámasz. Segíts föl! Te is jó nyákás lettél. Jó nyákás lettem. Feleségettél majd kapsz. Biztos nyakon bennek minket. Akkor összekenlek. Köszönöm szépen. Megkezdtük. Hadd mutassak egy érdekességet még. Gyere. Nézd csak. Azt mondják, hogy akkor kezd el lenni a harcsa, amikor a fűzfalevele egérfülű méretű. Hát szerintem ez már nagyobb, mint az egérfüle. Nem tudom, mekkora egy egér, de hogy nincs ekkora füle, az biztos. Úgyhogy A legjobbkor kezdtük meg. elkezdtük. Azt már tudjuk egyértelműen, hogy ebben az időszakban ilyen vízhőfok mellett érdemes harcsákra horgászni. De joggal merül fel az emberekben a kérdés, hogy milyen csalival érdemes ekkor próbálkozni, mit kell elsőként a horogra tűzni. Mivel az általunk fogott összes harcsa visszakerül a folyóba, ezért egyértelmű választ erre nem tudok adni, hiszen gyomortartalmat nem vizsgáltunk. Ami viszont biztos, hogy az elhelyezkedésük alapján, ami a szonárképen tökéletesen látszódik, mindig a nagy halrajok környékén vettük észre a járőrözőket, olyanok, mint a nyájat őrző vadászkutyák, amelyek mindig ott őrzik őket, és egyet kicsípnek. Tehát biztos, hogy a hal az első számú táplálékuk. A harcsa egyébként egy olyan állat, ami mindig a legkönnyebben megszerezhető táplálékforrás után mozdul, legkisebb energiabefektetéssel a legnagyobb nyereségű táplálékot szerezze meg. A legnagyobb mennyiségben most jelen pillanatban a Tisza folyóban valószínűleg a karikakeszeg, bagolykeszeg, laposkeszeg érhető el, ezeknek a hal rajait látjuk a szonárképernyőjén. Igen, ez így Tehát van. nem a pontjajokat kergeti. Hát szerintem abszolút nem, hanem egyértelműen a keszegrajok környékén találhatók meg a harcsák, zöme. Viszont a csali, amit meg felkínálunk, én azt mondom, hogy az egyik legeslegjobb, ezek a nagy húsos, falatú puhatestűek, nadály, normál giliszta, harmadgiliszta, kanadai giliszta. Ezek variációja, vagy ezek közül bármelyik ideális lehet. És most furcsa, hiszen a harcsa az nem találkozik ezekkel a jószágokkal, de én ezt mindig azt mondom, olyasmi lehet ez, mint a tartán a tejszínhab, hogy azt mindig valaki leeszi, ezért a harcsa azt mindig fel fogja venni, mint egy kis desszert a kaja után, míg ellenben, ha 10 millió keszeg mellé oda tesszük a 10 millió egyediket, az nem biztos, hogy kitűnik a halrajban, nem biztos, hogy erre kapást fogunk elérni ezzel a csalival. Arról se feledkezz meg, hogy a nagyvilágban, Pófolyón, Ebrón, stb. Folytatott harcsahorgászataink során is az ott élő, sok-sok éve harcsára horgászó harcsa specialisták is megerősítették, ha mással nem, ezzel azért nagy valószínűséggel meg lehet fogni őket. Nem az év teljes időszakában, de mondjuk a 12 hónapból, már ahol lehet harcsára 12 napon keresztül horgászni, egy 9 hónapban eredményesnek bizonyulnak ezek a portestőek. Ez így van, igen. És ezért használjuk mi is ezeket a csalikat. Miért használunk színes klonkot a felcsilizott gilisztás horgok felett? Szerintem az egyik az, hogy ezek a kis bojtok a vízbe ilyen pulzáló hatást keltenek, hasonló, mint a giliszták, valamint szerintem ez a pici csörgés is jobban felkelti a figyelmet, felnéz rá, és már jön oda, megnézi, hogy mi az, aztán alatta megtalálja a finom menüt, amit meg előszeretettel elfogyaszt. A giliszta lejutatásának van még egy másik módja is, módozata is, hagyományos ólmokkal. Itt van a kezemben 3 ólom. Ez az, szerintem az ismerős is neked, ezt használtuk Olaszországban, amikor a főzsinóron egy darab ilyen ólom volt fent, alatta pedig ugyanez a horogpáros volt felkínálva, viszont van 2 másik megoldás, de én azt tapasztalom, hogy a klongtízer ezzel a extrával, úgymond, amit hozzáad a megjelenéséhez, egyrészt jobban látszik a szonáron, másrészt jobban rágál rá a harcsa ebben az időszakban. Tehát mindenképpen előnyösebb ezt használni, mint a sima olmokat. Én azt mondom, hogy igen. Fogosság szempontjából mindenképpen. Itt van még a kezemben egy különleges műcsali, a Medcatnek a 2026-os újdonsága. Ez a klongtízer nem ilyen bojtokkal van ellátva, hanem ilyen műnadály szálak lógnak róla, és ez alá lehet feltűzni a nadályt, vagy éppen a gilisztacsalit. Próbáltam már, fogtam is vele a harcsát, de nagy halat még nem tudtam vele idén fogni. Meglátjuk, a szezon milyen lesz. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók.
www.haldorado.hu. Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu. Itt van. Azért többet kellett dolgozni, hogy végre kapásig eljussunk. Oh. Ez a jól összerakott felszerelés nagyon gyorsan felszín közelébe kényszerítette ezt a szép harcsát, bár nyilván méretét tekintve meg sem közelíti az előzőeket. Viszont ez szépen megette a csalit, itt nem volt kérdés. Azért a Tiszán sem születik minden hal 2 méteresnek, de az a hal is van egy 120 cm, közel 10 kg-os, szép egészséges példány. Érdekes ez a módszer, mert egyébként ezzel nem csak hogy kötelességünk védeni a halállományt, hanem szelektálni is lehet a kifogható méretet. Érdekes módon a képernyő nagyobbnak tűnt, mint amikor végül feljött a víztetőre, de hát a mai nap eddig egyetlen hala, úgyhogy örülök annak, hogy ma is harsás lett a kezem. Imádom ezt a harcsanyálkát. Van rajtad bőven. Úgy nézek ki, mindakit lehánytak. Édesanyád ezt meglátja, biztos, hogy kisfiam, miért nem öltöztél fel rendesen. Igen. Csapjunk egy fotót, aztán hagyj menjen vissza ez is. Így van. Ez brutális. Ezt nézzétek, milyen munkát végzett a hód. A legvastagabb fűzfákat, amelyek a vízhez a legközelebb vannak, ezeket szemelte ki magának, és hát nyilván addig rágja, amíg úgy nem járnak, mint a mellettem látható fák. De ez még semmi, gyertek csak tovább. Gyertek! Ezeket már körbe rágta, kidöntötte, és ezeket is. Ezek a legnagyobb fák voltak itt a környékben. Brutális. Nem is láttam ilyet testközelből. De az biztos, hogy meghökkentő a látvány. Nézzétek meg, hát hatalmas élőfa volt. Ez a horgászat kiváló lehetőséget biztosít arra, hogy éles körülmények közepette próbáljuk azokat a harcsázó horgászeszközöket, botokat és orsókat, amelyek reményeink szerint már ebben az évben forgalomba kerülhetnek. Az elmúlt években a harcsahorgászatok során a világ különböző pontjain pontosan láttam azt, hogy milyen eszközöket kell használni, mikkel lehet igazán eredményesen a nagy harcsákat megfogni. De minden alkalommal elhangzott egy de. De jobb lenne, hogyha a nyele hosszabb lenne, de jobb lenne, ha a gyűrűzése ilyen lenne, de jobb lenne, hogyha az akciója ilyen meg olyan lenne. Természetesen soha nem lehet olyan horgászbotot készíteni, amely mindig mindenkinek megfelelő lehet. De ezeket a tapasztalatokat összegyűjtve azért azt gondolom, hogy viszonylag gyorsan el tudtuk dönteni azt, és azért beszélek többes számba, mert ez egy csapatmunka, hogy milyen eszközök lehetnek erre a célra is tökéletesen alkalmasak. Több szálon folyik a fejlesztés, bizonyára emlékeznek a kedves nézők,
hogy tavaly nyáron, amikor Diós Lacival közösen a Dunán horgáztunk, és nagy harcsákat fogtunk egy lélekvesztő gumicsónakból, akkor Laci egy olyan harcsapergető botot használt, amely alkalmas volt a célra, de. És akkor jött a de. De elmondta, hogy milyennek kellene lennie egy számára kifogástalan harcsapergető botnak. Ekkor megkezdődött a közös munka, és már ott tartunk, hogy reményeink szerint a végeredmény a Kaióval közösen megalkotott professzionális harcsapergető botok a nyár elején forgalomba kerülhetnek. A harcsapergetés mellett a másik rendkívül népszerű, céltudatos harcsahorgászatot kiszolgáló módszer az a feszítős, spannolós módszer. Nagyon sok helyen engedélyezett ez, de nyilván vannak olyan helyek, ahol nem. Ahol engedélyezett, ott viszont mindenképpen egy legalább 330 cm hosszúságú, kemény, erős horgászbotra van szükség, amelyel akár 20-25 kg-ot is fel lehet emelni, illetve a zsinort, legyen szó bármilyen vastagságúról, meg lehet oly módon feszíteni, hogy az élő csalihalat mindig tökéletes pozícióban tartja, de ugyanakkor a horgászbot vége mégis kellően rugalmas. Nos, örömmel jelentem, hogy elkészült az ehhez fejlesztett horgászbotunk is, Haldorado Predator Metal Catfish 330 XXH néven kerül majd forgalomba. Minden gyűrűje extrém módon megerősített, 6 lábon támaszkodik, hát ez a legextrémebb terheléseket is elviseli, harcs legyen a talpán, amely képes lesz ezt letépni. De ezen horgászbotok, amelyeket eddig láttatok, legyenek is bármennyire jók és strapabíróak, egyike sem alkalmas ahhoz a fajta horgászathoz, amit most művelünk. Na de ebben Péter ugye a specialista, és az ő segítségével eljutottunk azokhoz a horgászbotokhoz, amelyek a kezedben vannak. Nem titok, hogy ennek a horgászbotnak az ötlete és a megalkotása egyértelműen a te munkád eredményét dicséri. Az ötlet tőled származik, milyen elvárásoknak kell megfelelni egy jó vertikális harcsázó horgászbotnak. Nem egyszerű összehangolni azokat az igényeket, amit a botnak tudnia kell, ugyanis egyrészt könnyűnek kell lennie, mert a bot végig kézbe van. Nagyon ritkán van letéve a csónakban, zömében kézbe van, és kontroll alatt van tartva a csali. Ugyanakkor nagyon erősnek is kell lennie, mert a folyóvizénk... Mert foghatsz akár 100 kg feletti harcsát is ezzel igen, a ez az módszerrel. állam, igen, de a folyóvizénk legnagyobb ragadozója a célhal, és ha még nem lenne ez a két szempont elég, akkor nagyon gyorsnak kell lenni, mert annyira gyorsan reagál a harcsa, látjuk a fárasztások képeinél, hogy milyen fejmozgásokat, milyen módon tekergőzik, tényleg mint egy kígyó, tekeri magát, forog, és ezt a botnak le kell tudnia követni. Állandóan pulzál, állandóan mozog. Megállás nélkül, és ezzel egyébként ugyanakkor fel is kell, hogy őrölje az erejét. Nem tarthat 30-50 percig egy fárasztás, mert akadós közegbe is horgászhatunk, és elég, ha átmegy egy ilyen fatörzs alatt, vagy bemegy egy ilyen hatalmas akadókupacba, és az biztos, hogy elvesztettük azt a halat. Tehát kontroll, erő, gyorsaság, és mindezt rövid bottal kell, hogy meg tudjuk oldani, ugyanis a csónakban ez a kezelhető hossz. 150 cm szerintem az ideális hossz, ezzel ki tudjuk tartani magunk mellé úgy a felszerelést, hogy az kényelmes pozícióban lehessen, és ahogy elindul a fárasztás, onnantól kezdve tudunk a csónakban vele mozogni. 2 botot hoztál erre a túrára, hogy teszteljük ezeket. A többi tesztalany az vagy Kiskunhalason már elvérzett, vagy még Kínából sem hoztad el magaddal, hiszen mondtad, hogy ezek nem alkalmasak. Tehát ezzel a 2-vel vágtunk neki most ennek a túrának. 2 merőben eltérő típusú botról beszélünk. Az egyik egy multiorsóhoz kifejlesztett revolvernyérrel ellátott csavargyűrűvel felszerelt bot, míg a másik, mondhatnám azt is, hogy hagyományos, miközben nem, hiszen ez a bot használható multisorsóval, illetve peremfutóorsóval is. Attól függően, hogy merre vannak a gyűrűi, ugye? Igen, tehát vagy felfele, és így forgászunk fel, vagy peremfutóorsó is normál módon használjuk, de ami a lényeg, hogy ez jóval erősebb, szerintem nagyobb igénybevételt is kibír ez a bot. A gyűrűi úgy vannak kialakítva, hogy tökéletes a multisorsó horgászathoz, ami ehhez a módszerhez szerintem a legjobb. Tehát mennek még a viták, hogy peremfutó vagy multi, de én azt mondom 100%-ban a multiorsó ehhez a módszerhez, ami szükséges. Az első halat azt ezzel a bottal fogtad, tökéletesen kontroll alatt tudtad vele tartani, gyorsan felülrölte a hal erejét, viszont az igazán nagy próbát már ennek a botnak kellett teljesítenie. Amit, hogyha megnézzünk, borzalmasan vékony, tényleg ilyen kisújnál vékonyabb, 15 kg-os a max power, tehát 15 kg az, amit fel lehet vele emelni. Mindezt úgy tudja, hogy a botnak a tömege az 235 g. Pillekönnyű. De volt még egy nagyon fontos szempont,
aminek meg kellett, hogy feleljen ez a horgászbot, mert a hasonló kategóriájú piacon kapható botok ilyen 100-200, maximum 300 grammos tömegnél, nevezzük dobósúlynak, de hát itt nincs dobásról szó, megállnak. Ugye mit kértél? Mennyinek kell, hogy megfeleljen? Mennyit kell, hogy tudjon úgy leengedjen, hogy közben a bot görbülete vagy a spitze ne bicsaklódjon meg? Egyértelmű kérésem az volt, hogy minimum a 400 g, de inkább a 450 g-ot nyugodt szíven fel lehessen akasztani a botra, és azt a súlyt leengedni, hiszen gyakorta horgászom erős, örvényes vizeken, vagy például a kollégáink a Dunán mondták, hogy 450 g meg se nyikkan neki, viszont olyan gyönyörűen állt a csali a csónak alatt, ahogy az a nagykönyvben meg van írva. És az sem titok, hogy a horgászbot bármennyire is jó, még mindig nem nyerte el a végleges formáját. Igaz, ez már talán csak szépségtapasz, de a dizájnján, a kötések színén, a feliratok színösszetételén még valószínűleg változtatni fogunk, hogy még exkluzívabb, még dekoratívabb legyen, illetve a hasonló horgászbotokhoz, amelyeket majd kiadunk, harcsapergető botokhoz jobban illeszkedjen. De téged ismerve azt is tudom, hogy ha még találsz rajta valamit, amit módosítani kell, akkor addig nyúzzuk, addig húzzuk, addig ütjük, amíg tökéletes nem lesz. Egy biztos, ti majd a sokszor lepróbált, megbízható, ez a horgászmódszer, ez maximálisan alkalmas horgászbotot vehetitek majd kézbe, és vethetitek be a nagy harcsák ellen. Ez megvan. Ez nagyon nagy hal. Hú, de jól lekérte. Az új bot Hagy dolgozzon. éles tesztje. Ettől jobb körülmények nem is lehetnének. Hát ahogy mondtad is, ennél hitelesebben nem lehet tesztelni, mint az a élő súly, ami... Ami ráakaszkodik, ugye? Igen. Mert statikus körülmények között lehet rángatni, húzni, súlyt emelni vele, de Látványos, de hát mit sem ér. ezeket a rúgásokat, meg amit most csinál, ezt figyelj, ezt imádom benne. Igen, hogy forgolódik. Borzalmasan gyorsan leköveti a bot. Nézd, hogy lekérte. Tiszta erőmű behúztam a féket. 12 méteren van a hal. Jók vagyunk, mert itt talán még már nincs fa. A hal számára nem probléma a fék meghúzása. Hallod, érzem, hogy a nyíltagja is görbül a botnak, amikor belehúz a hal. Azt a mindenségét. Nem játék. Ez nagy hal. Nagy, nagy. Én azt mondanám neked, hogy 2 méter, még lehet, hogy 2 métert is átlépjük. Fölbukkant hatalmas. Magára tekerte! Jaj. Addig forgolódott. De ő magára tekerte. Itt most a szívem is megállt. Hát ezek voltak a rugások, és még mindig forgolódik. Nem tudom letekelni róla. Aha. Most vedd át alatta. Úszolj mögött szépen. Hogy visszatört. Hihetetlen élmény egy ilyen óriással való küzdelem. Milyen búrékot nyom ki. Most egyenlít ki, azért igen. mély vízből jött.
ilyenkor új erőre kap. Egyébként félelmetes, hogy milyen gyorsan képes a felszín közelébe húzni ezt a hatalmas halat. Ez a jól összerakott felszerelés. Itt a titok egyébként, amit most mondtál, hogy a jól összehangolt felszerelés, mert... És azt is, hogy bevette a szájába, milyen mélyen van. Tehát itt nem az van, hogy csipegette. A két horog úgy eltűnt benne. Ez egyértelműen meg akart enni. Szia, Hari! Elképesztő. 200 méter, vagy 200? 200 méterre! Jó. Nem tudok beszélni. Erős túlzásokba esik a főnök, időnként elnézést kérünk. Lefolytom 200 cm. Csoda szép hal. Csoda, csoda. Ezek az igazi nemzeti kincseink. Mindenképpen. Vaskold meg te! Na, kivigyem botot, mert nem lesz miért tesztelünk. Jó van, ez már elfáradt. Jaj, de szép vagy. Várj, belenyúlok a szájába. Ilyenkor nagyon vigyázz a halagra. Mind a két horog, hallod, milyen mélyen van a szájában, hihetetlen. Itt nem volt véletlen. Ez amikor meglátta, egyértelműen akart enni. Van rajta 2 élősködő, egy a szája belső részén, egy pedig a feje tetején volt. Dr. Takács Péter az Eltávolítja. leszedi. A másikat megpróbálom, csak Most ez az. Bocsánat, ez... Hidd el. Itt van. mekkora csúnya jószág. Miért cuppont? Add ide. Nézzétek milyen. Ez szívta a harcsa vérét, de most már nem fogja. A feladat ugyanaz, mint az előbb. Befűzzük a pányvát, és akkor óvatosan elmegyünk vele itt a legközelebbi horgászhelyig. Ja, próbáld meg. Ügyelni kell arra, hogy a szilványát, a kopoltyúlemezét ne sértsük meg. Ez a cső az, ami védi, hogy a kötél se karistolja ezt a szerencsétlen halat. Karabiner. Nem árt, ha össze van csatolva, a karabinerrel ugye. Kicsit azért remeg a kezem, pedig nem én fárasztottam. És be is zárom a karabinert így. A halakkal való kíméletes bánásmód számunkra nem kérdés, hiszen ezzel a módszerrel kifogott összes halunk garantáltan visszanyeri a szabadságát, viszont ahhoz, hogy méltóképpen tudjunk ezekkel a gyönyörű ragadozóhalakkal bánni, mindenképpen elő kell készíteni a terepet. 2 ponyvát használunk, így biztos meg tudjuk védeni a halakat, miközben húzzuk fel, és végül fotózható, videózható állapotba helyezzük. Mindeközben a hal a pányván, a csónak hátsó részén, a mély vízben, oxigéndús vízben várja azt, hogy gyorsan elkészítsük a fotókat és a videókat. Figyelj, ettől kíméletesebben ezt lehetetlen felhúzni. Brutális mekkora, nagyobb, mint a tenyerem. Hatalmas hal. Ez lényegesen nagyobb. Szerintem már közel van a 2 méterhez. Mekkora a tisztai rekordod Marcsába? Szerintem itt van kezeim között. Ez hatalmas élmény. Új egyéni rekordot felállítani. Ez szerintem ilyen 60 kg körül van. Nekem csak a vége jutott, de sípad a kezem. Ó, Istenem! Leteszem el lassan. Lassan. Ó, de jóságos ég. De hallod, ez is milyen vastag, elképesztő. Nagyon-nagyon esznek már. 8 fokos vízben, ilyen intenzíven, ilyen aktívan táplálkozik a hal. Sok mindent újra kell gondolnunk, és nézd csak, ezek már harcoltak egymással. Ez egy fajtásának a harapás nyoma, bár nem tudom, kimerészelt egy ekkora harcsára rárapni.
Igen, vagy mekkora lehet az, ami megmeri harapni őt. Igen, igen. A hal visszaengedése is ugyanilyen körültekintő és alapos kell, hogy legyen. Vigyázva minden mozdulatra. Peti, fog rá, légy szíves. Jövök. Kézről kézre járva. Adjuk tovább ezt a szép halat. Na barátom, kész vagy? Oké. Gyerünk. Imádom azt, amikor ennyire hatékonyan, tökéletes csapatmunkát végezve jutunk 1-ről 2-re. A világ számos pontján bizonyítottuk már ezt. Hát akkor miért ne tennénk ezt meg a saját vizeden, Magyarországon, a Tiszán? Így van. Nagyon köszönöm az élményt. Nagyon köszönöm azt, hogy ismét fantasztikus halakat foghatunk Magyarországon, az Él-Tiszán közösen. Úgy legyen, és fogjunk még nagyobbat, ha sikerül. De azt hiszem, ennél jobbat nem is lehet kívánni, mint amikor az ember megdönti az egyéni rekordját. Szezon kezdéskor. Szezon kezdéskor, és hol van még a vége? Így van. Messze van még a vége. Ez a kanadai giliszta egy ilyen szép, húsos, nagy duci giliszta, és nem sajnáljuk tőle. 12 van egy dobozban, hát ez rá is kerül a horgokra. A 3 ágú horog, minden ágára 3 szál kerül. Majd, amikor ez megvan. Peti úgy szereti, hogyha a vékonyabbik, laposabbik fele van felfelé. Én úgy szeretem, hogyha vastagabbik fele van, tehát a feje, az van a horogra tűzve, de szerintem valójában mit sem számít ez. Az a lényeg, hogy életben maradjanak a giliszták, és mocorogjanak. Jó vaskos, húsos giliszta egyébként ez. Nagyon csábító. Peti, te mit tapasztaltál egyébként, hogy a kanadai giliszta vagy a nadály a fogósabb ebben az időszakban? Vagy érdemes kombinálni? Hát melyiket tudod beszerezni? Első pont. Több ilyen halcsás csoportban is benne vagyok, és kicsit irigykedve nézem, mikor így mutatták, hogy vödörszámon már szedtek ebbe az időszakban harmadgilisztát. Na most nálunk hajnalban konkrétan még fagyos a föld. Megfagy. Tehát ott szerencsétlen harmadgilisztáknak kéne, ütvefúróval kéne maga előtt menni, hogy azon fel tudjon jönni, mert még reggel meg van fagyva a föld. Tehát amilyet be tudunk szerezni, viszont mivel nadályt is használunk ebben az évnek ebben a szakában, még azért lehet ezeket vásárolni, ezért van fluorokarbon előkére, vagy vastag 100-as monofilra kötve az előke. A harmadgiliszta nem probléma, nem tekeri fel magát. Egy ilyen szép csimbókos falatot képez, viszont a nadály, hogyha ez fonogginor lenne, akkor az egész egy ilyen nagy görcsé összetekeri magát, és harcsának szerintem késsel villával szét kell válogatnia, hogy hozzáférjen a horoghoz. Azért jól látszik, hogy az előző harcsák maradandó nyomot hagytak, még a vastag fluorokarbon zsinóron is. Ez már határeset, de hogy szoktad mondani, ez még jó lesz, és akkor megy a hal. Hát, itt a csónakban azt tudták mondani, a legnagyobb szitokszó az, hogy jó van ez úgy. A jó van ez úgy az lesz, hogy pff, és elmegy a francba, valami miatt meggyengül, letépi magát, leakad. Na, jó van ez úgy. Jó. Fogjunk még egy harcsát ezzel. Ezeknél a halaknál nem lehet sajnos biztosra menni. Én Minden gyenge pontját megtalálják. Mivel teletűzgelt az szegény gilisztákat, ezért most ez megy fel. Én szóltam. Tehát, hogyha elmegy a hal, akkor én szóltam. Na hajrá! Természetesen a fejlesztés az nem áll meg kizárólag a horgászbotok és a harcsázáshoz szükséges kiegészítők vagy végszélékek fejlesztésében. Nagyon fontos, hogy folyamatosan keressük, és a legjobb gyártókkal együttműködve fejlesztjük azokat az eszközöket, amelyek tökéletes partnerei lehetnek
ezeknek a kiváló horgászbotoknak. Ezen a horgászaton is egy multisorsót használtam, amely kis mérete ellenére rendkívül erős és napabíró, és ráadásul egy digitális számlálóval van ellátva, amely a mélységmérésben nagy segítségünkre lehet. De a kínálatunk hamarosan további igazi kuriózumokkal fog bővülni. Több különböző méretű, multis bétkásztósóval, továbbá lesz ezek között kifejezetten a harcsahorgászathoz fejlesztett, 30 kg-os fékerővel rendelkező igazi nagyágyú, hagyományos peremfutó orsó, lesz továbbá harcsapergető orsónk, és finom pergetéshez való ragadózaharas orsónk is. És ez csak a jéghegy csúcsa. Ismerős a helyszín? Szerintem sejtitek. Ismerős, a Dömegából. Na, honnan ismersz? Az erőmű feletti és alatti vízterület között ezen a napon körülbelül 5 méter vízszint különbség volt. A zsilipkamrában található víz leengedésével juthatunk át az erőművel. Sziasztok, köszönjük! Nagyon szépen köszönjük. Görbüljön! Megálltunk itt ebédelni egy homokpadon, és van itt egy nagyon jó szemléltető eszköz, egy jobb időket is megélt nyárfa maradványa. Ez tökéletesen jól szemléltetheti azt, hogy milyen terület az, amit igen gyakran horgászunk itt a Tisza folyón. Most ha belegondolunk abba, hogy mennyi lehet ez a fa magasságra, mennyi, 5 méter? Hát körülbelül, ott az a része ott. Hát ami beledőlt, az igen. Körülbelül egy 5 méterre emelkedik fel, de mi ott vagyunk fent, ott a lombkorona környékén, ami mondjuk egy olyan 18-20 méter, és onnan engedjük le a csalit, akár ezek közé, a gajak közé, mert ezek környékén látjuk, sejtjük a halat, és próbáljuk a kutyukat arra rávenni, hogy kimozduljon onnan, és utána induljon ennek a csalinak. Ilyenkor mindig mosolyogok, mikor mondják, hogy ja, szonárral vagy radarral könnyű. Hát ilyen technika nélkül, ilyen élőképes technológia nélkül ezek a területek abszolút meghorgászhatatlanok lennének. Arról nem is beszélve, hogyha mégis oda merészkedsz, belógatod, ha nem látod pontosan, hogy hova teszed le a csalit, 100%, hogy elveszíted. Az tuti biztos, és az ott marad, beszakad, zsinórral. Senkinek és semminek nem jó. Ez egyértelmű, igen. Ez az. Szép volt. Mindig azt halljuk, ja, radarral horgásznak. Radarral fogják a halat, szándékosan nem szonarat mondok. Figyeljetek, a következőt javaslom, aki egy picit is irigyli tőlünk ezeket a halakat, vagy azt gondolja, hogy ezeket rendkívül egyszerűen meg lehet fogni, próbálja ki. Egy valakit ki fogunk választani a kommentelők közül, aki szeretné ezt a módszert kipróbálni, és elhozzuk egy közös tiszai harcsahorgászatra, és megmutatjuk, hogy mennyire összetett, mennyire bonyolult ez a fajta horgászat is. Elfáradt már. Nem kellett kopogtatni a fejét, hogy ki lehessen emelni, vagy be lehessen nyúlni a szájába. Egy újabb szép, foltos tiszai harcsa.
Szeretjük a pozitív gondolatokat, szeretjük a pozitív gondolkodású embereket. Nagyon sokat köszönhetünk nektek, nagyon sok hasznos tippet, fejlesztési ötletet adtatok már eddig is, ezért különösen hálásak vagyunk, és most is kíváncsiak vagyunk a véleményetekre. Legyetek kedvesek, kommentben írjátok le e film alatt, hogy az eddig látott harcsázáshoz fejlesztendő horgászeszközeink közül, botok és ósok közül, melyeket próbálnátok ki szívesen. Ígérem, hogy egy valakit biztosan megajándékozok az általa választott bottal vagy ósóval, hogy ő is ki tudja próbálni, és az öröme az garantált legyen. Péter, mivel zárjuk be a filmet? Hogyan búcsúzzunk? Nagyon sok van még a szezonból, a harcsa szezonból, hiszen még csak pár nappal ezelőtt kezdődött el. Bízom benne, hogy gyönyörű halak lesznek idén a csónaknak a vendégei. Az eszközöket teszteljük, fejlesztjük, és amikor megérkeznek a végleges modellek, akkor pedig erről szerintem úgyis hírt adunk. Mindenképpen. Harcsázatok, fogjatok nagy halakat, a halak viszont a harcsáknak, nagy harcsáknak a vízben van a helyük, úgyhogy egy fotót vigyetek magatokkal, és a harcsát pedig engedjétek vissza a vízbe. Köszönöm, hogy eljöttél, meglátogattál a saját területemen. Én köszönöm a horgászatot, és azt sem titok, hogy ennek folytatása következik. Így legyen.